Sziasztok srácok, ebben a mai videóban hamburgert eszünk, és nem más milyen hamburgert eszünk, Halloweenos hamburgert, és ilyen fekete, de kamerából nem jön be, ilyen inkább ilyen szürkés, nem ilyen feketés, de kamerából úgy látszik, mint olyan fekete lenne, de is sokkal jobban látszik a más kamerában, mert ott már szürkésebb, de megyünk is, megmelegítsük, és van hozzá ketchup, hála jó Istennek. Na akkor megyünk is, melegítem, jelentkezek majd. Tudom. Ja, meg is melegítettem, a sajt szép ilyen kis megolvat volt előbb. Most, hogy látványos legyen a videó, ketchupot is bele is rakom. Tányért azt innen elteszem. Jó. Meg még hoztam nektek a... Szagol, és kicsit furcsa. Na. Így, mama. Akkor, szép fekete. Na, akkor fel is bontom a ketchup. Jó, mama. De hamar hazajöttünk. Várjatok csak. Leesett a hamburgerem. Nincs semmi baja. Na. Megcsinálom. Így. Kövessetek TikTokon, YouTube-on. Hallod? Az iskolába. Na. Srácok, az iskolában tudod, mit csináltam? Máté felvett egy cumit, nem ismerjétek, lehet. Azt bekapta, azt elvettem tőle, azt egyik lánynak a szájába nyomtam. Na itt az idő, hogy megkóstoljuk. Biztos nem ízlik. Nagyon furcsa volt az íze. Főleg a zsemlének olyan feketés. Meg van színezékelve. Kamerán nem jön át, hogy ez a narancs nem is olyan színű, de azért kamerán átjön. Nem, nagyon. Hogy narancs színű. Egyáltalán úgy narancs színű. Narancs színű. Sziasztok!